hálóterméből jött jó eszű Pénelopéja, mint arany Afrodité, mint Artemis éppen olyan volt. Széket tettek a tűz mellé neki, mindig a széken ült, mit körben ezüst ékített és elefántcsont. Ikmalios volt készítője, ki lába elé egy zsámolyt illesztett, mire nagy gyapjú takaró Erre leült ezután az okos szívű Pénelopéja, s jöttek a hókarú szolgálók is a termek öléből, és vitték ki a sok kenyeret meg az asztalokat mind, s mind a kupát, melyből ott ittak a hegykelegények. volt szórták ki a földre az üszköt, fényért és melegért fát raktak bőven a tűzre. Köztük a szót így kezdte okos szívű Pémelopéja. Jó idegen, legelőbb én foglak kérdeni téged, Honnan jössz te? Ki vagy? Hol a városod és a szülőid? Úrnőm, ember nincs, aki téged szélese földön megszólhat, hisz a híred a tágterű égig is elhat, mint valamely istenfélő jó hírű királyé, törvényt védve ki kormányozza erős birodalmát, nagy népét és neki ott ad bőven a barna rögű föld búzát és árpát. Roskadnak a fák a gyümölcstől, ellik időben a nyáj, halat ad bőséggel a tenger, jó vezetése alatt, és népe virágzik erőben. Éppen ezért másról kérdezges csak palotádban, és ne kutasd, kik az én szüleim, s hol az én honi földem mert nő bennem a gyász, ha az emléket felidézed. Úgy is igen sok sóhajtású vagyok. Nem is illik külnem a más házában ekkép zokogva, hisz rossz mérték nélkül örökké csak keseregni. Mert egy szolgaleány még azt hiszi, vagy maga durnőm, könyvben azért túlszom, mert bor nehezült az agyamra. Jó idegen. Delitermetem és alakoms nemes elmém, elvették a haláltalan istenek, ílion ellen, hogy kivonultak az argosziak, s Odysseus is a férjem. Hogyha megérkeznék, s ő óvná életem újra, akkor a hírem szebb is lenne, nagyobb is ezentúl. Így csak gyötrődöm, mivel Isten bajba borított. Mert kit a szomszédos szigetek csak körben uralnak, Dúlihion szám és erdő borította Zaküntos, És ki csak itt él, messzire látszó szép itakában, Mind megkér, noha nem kívánom, s házam emészti. Nincs gondom vendégre, sem arra, ki oltalomért jön hozzám, Sem hírnökre, ki nép dolgában igyekszik, Mert Odysseusra kívánkozom, édes szívem emésztve. Hős Laerti a Dész Odysseus tisztes felesége, arcot szép bőrét ne gyötörd, lelket se epesszed, sírva a férjed után. Noha nem rossz hallom -e dolgot, mert hisz még egy más férjért is sírna az asszony, hogyha ez elpusztul, kinek ő szerelembe fiút szült, Hát még érte ki, úgy mondják, Istenre hasonlít. Mégis szüntest már zokogásod, a szómra figyelj csak, mert igazat mondok neked én, sose rejtem előled, hogy hallottam, Már hazatérőben van Odysseus, és itt a közelben a teszprótok dús városa földjén él, sok szép ragyogó kincset hoz majd haza onnan, gyűjti a nép közt. Elvesztette azonban a kedves társakat, és üreges bárkáját borszínű áron, Trinakiét elhagyva, mivel rá megharagudtak Zeus és Éliosz, mert ennek a barmai tették társai meg, és most mind oda vesztek a sok zajú árban. Őt szárazra vetette a hullám, gája gerincen, fajákok földjére, kik Istenhez közel állnak, és őt valamint Isten tisztelték ott a szívükben, és megajándékozták dúsan, és már hazakülték volna bajok nélkül, és már itthon volna Odysseus régen, a lelke azonban jobbnak látta e tervet, hogy kincset gyűjtsön, sok földet járva beközben mert nagyon ért a vagyonszerzés ez a földi halandók közt Odysseus. Vele más ember vetekedni se tudna. Fejdón, mondta nekem, ki a teszprótok fejedelme, esküttet nekem ő borítalt locsantva a házban. Vár már rá a hajós, a legénység, készen az útra, és haza kísérik szeretett hölgyére honának. Így hát épségben van urad, és hazajön hamar onnan, nem lesz már a szeretteitől, meg az itthoni föltől messze soká. De bizony neked én meg is esküszöm erre. Még ugyan ebben az esztendőben megjön Odysseusz, majd mikor elfogy a hold, és kezd növekedni az új hold. Jó idegen. Bármenne menne e teljesedőbe, tüstént megtudnád, tudnád, mint kedvellek, sok ajándék jutna neked, és boldognak mondana mind, aki meglát. Csak hogy a lelkem mást sejtám, és ez teljesedik be. Nem tér már Odysseus haza, és nem akad hazaküldőd néked sem, mert nincs palotánkban olyan fejedelmünk, mint Odysseus volt egykor a népe között, ha ugyan volt, Vendéget szívesen fogadott, s gondozta az útját.